Sziasztok! Megnézzük, hogy mit nem mond el az a személy, akire gondoltok, miről nem beszél, és amiért nem beszél, annak az az oka is lehet, hogy ő nem akar beszélni róla, nem tud róla beszélni, nem tudja szavakba önteni, vagy egyébként meg fogalma sincsen róla, hogy miről kéne beszélnie, mert azt se tudja, hogy mi történik vele. Ez sem ritka, és ez sem olyan dolog, hogy meg kellene érte sértődnünk, viszont nem baj, hogyha tudjuk azt, hogy mi történik benne, és akkor ezt nézzük most meg. Ahogy szoktam, 3 különböző pakliból 3 lapot kérek, ez a 2, ez taró, a másik pedig egy szöveges, és abban a szövegesben azt tudhatjuk meg, ugye az a címe, hogy ki nem mondott szerelmes érzések, azt tudhatjuk meg, hogy egyébként ha beszélne, akkor mit mondana el, úgyhogy hozzá is kezdünk, és akkor azt kérdezem, hogy mit nem mond el, miről nem beszél ez a személy, mi az, amit nem mond el. Miről nem beszél? Ez az első volt, és a másodikból is megnézzük, hogy mi az, amiről nem beszél. Mi az, amiről nem beszél? És akkor megnézzük a ki nem mondott szerelmes érzésekből, hogy mit mondana mégis. No, meg is van mind a 3. Mind a 3 kártyából, mind a 3 lap, és nagyon-nagyon érdekes, mert hogy ez a 2, ez a botok királya. Tehát itt nagyon hangsúlyos az, hogy ő mennyire erre fókuszál, a botok királyára. Na de megnézzük akkor először, hogy az elsőből kijött a kelyhek lovagja, aztán a botok királya és az érmék 7-es. A másodikból kijött a botok királya, ismételten, aztán a kardok lovagja, és a kelyhek 7-ese, és ugye van itt 3 szöveges lap, amiről majd kiderül, hogy mit is mondana tulajdonképpen. De ami látszik az első sor alapján, azt látjuk, hogy itt szíve szerint egy érzelmes ajánlattal érkezne. Kár, hogy ez csak egy lovag. Kár, hogy ezt a kelyhet ezt lovaként akarja hozni, mert a lovag az eléggé bizonytalan, ő csak udvarolni jön, ő nem annyira stabil, mondjuk, mint egy király. Ő még meggondolja magát, hogyha a szedvirágot lát a réten, akkor ő a szedvirág után is utána megy, és itt ennyi csak a baj vele. Az viszont nagyon jó, hogy ő botok királyaként is érkezne, tehát hogy ami nem az érzelmi terület, hanem a fizikai valóság, a cselekvések terén, ott ő már királyként akar jönni, vagy menni, akár hova is akar menni, és egy király azért ő egy sokkal megbízhatóbb, ő egy sokkal jobban lehet rá támaszkodni, főleg a botok királya, ő a fizikai síkon tud cselekvőképes lenni, ő a fizikai síkon akar megbízható lenni, és ő ott akarja úgymond az erejét megmutatni, és itt, mivel botok, ez egy tüzes energia, nagyon-nagyon is egy olyan személy, aki tud és akar dönteni, aki tud és akar csinálni, akire lehet számítani, szóval ő egy király, egy lendületes, nagyon jó ez az energia. Néhány pici hiányossága van, például érzelmekből időnként a gondolatai kicsit csapongóak,
és néha anyagiakban is nem annyira megbízható, mint egy érmékkirálya, de csak ennyi a különbség ahhoz, hogy ő maga legyen az uralkodó, aki mindezekkel egyébként minden erénnyel, pozitívval rendelkezik. Ő még csak a botok királya, de ettől függetlenül ez nagyon-nagyon is szuper. És az még inkább szuper, hogy itt a végén az érmék hetese van, ami a türelemről szól. Tehát, hogy ebben az energiában, tehát fizikai síkon ilyen megnyilvánulásban van, hogy ő jönne érzelmeivel, királyként mutatná a szenvedélyét, de nem akarja elkapkodni ezt az egészet, hanem ilyen megvárjuk türelmesen, ameddig mindennek eljön az ideje. Megvárjuk azt, ameddig úgy alakulnak a dolgok, hogy abból a lehető legtöbbet tudjuk kihozni, és ő most olyan, mintha egy ilyen energiában lenne a fizikai síkon. Na és akkor megnézzük arról a belső energiáról, amiről ő valójában nem biztos, hogy tud, feltételezem, hogy nem annyira tud, vagy nem annyira tud még szembesülni vele, hát ott van benne a botok királya. Ha megnézitek, ez a botok királya, ez nem annyira méltóság teljes, mint ez. Ez ilyen, hát mondjuk úgy, ő még egy kicsit hebehúrgyább, ő még érzéketlenebb, ő még csak az uralkodói minőségét ismeri, tehát úgy értem az uralkodói minőségét, hogy a király minőségét tudja, hogy a királynak mindent is meg kell tenni, a király az, aki akármit kérhet neki, mindenki ugrik a szavára. Ez a botok királya, ő nem, ő méltóságteljes, ő már olyan megfontolt, ő olyan valaki, akire tényleg lehet támaszkodni. Ez az ábrázolás szerint ez a botok királya, ő még sokkal jobban hasonlít itt ehhez a kelyhek lovagjához, aki jön, elintézi a dolgát, a vágyait kielégíti, aztán ha tetszik valakinek, ha nem, én vagyok a király módon, ő így éli ezt meg. Ezt sugallják nekem ezek ebből a lapból áradó energiák. És mivel középen itt van a kardok lovagja, aki viszont gyorsan dönt, gyorsan jön, gyorsan ítélkezik, gyorsan csinál mindent, ezért ez is azt támasztja alá, amit ennél mondtam, hogy ez itt nem egy annyira megfontolt király, ez nem annyira képes a következő lépésé, vagy birtokában van annak a tudásnak, hogy mi lesz a következménye annak, amit ő csinál. Ez a kardok lovagja, ez egy ilyen, vagy összejön, vagy nem. Vagy van egy hirtelen nézőpontom, aztán vagy tetszik neked, vagy nem. Tehát, hogy ő nem annyira figyel arra, hogy neked mi a jó, ő magában eldönt dolgokat, és kicsit hebehúrtja, mondjuk így. Azért nem tetszik nekem most így, mert ez van a közepén, tehát, hogy hiába van itt ez a gyönyörű, szép felső energia, itt ez a kardok királya a középen, ezt még azt mutatja, hogy bizony a mélyben nem történt még meg ez a nagy átalakulás, és hát így aztán nem is tud arról beszélni, hogy ő mind megy keresztül, mert hogy ő még ezzel van elfoglalva. És hogy mi ennek az oka, hogy ő még a mélyben nem tudott dűlőre jutni magával, a környezetével, az életével, hát ez a kelyhek hetese. Ez a kelyhek hetese, ez tele van lehetőséggel, tele van opciókkal, azt se tudja, hogy melyiket válassza, melyik lenne a jobb, mindegyiket is szeretném, de még nem tudom, hogy mit is szeretnék. Lehet, hogy jó lenne, de hogyha én most elkötelezem magamat,
akkor tulajdonképpen mi van, ha egy jobbról mondok le, és itt ezért, tehát ez az energetikai bizonytalanság, mert erről van itt szó, tulajdonképpen az arról beszél, hogy ő neki túl sok opciója van, túl sok illúziója van, mert ezek illúziót is jelenthetnek, és illuzórikus vágyai is lehetnek, hogy ő mit akar, és elmondja, hogy én ezt kinyilatkoztatja, inkább így mondom, kinyilatkoztatja, hogy én mit szeretnék, és nem várja meg a választ, nem gondolja végig, hogy ez logikusan megvalósítható-e, mert ő csak azt látja, hogy ha ez nem jön be, akkor ott van a másik opció, és én akkor arra megyek. Na de ez nem, ez például egy kapcsolatban, semmilyen kapcsolatban ez nem kifizetődő, nem célra vezető, de úgyhogy itt megint hangsúlyossá válik, hogyha te vagy az, aki egy ilyen személyre vársz, akkor türelem, mérhetetlen türelem, mert valahol ő erre vágyik, ezt szeretné, de most még ő itt tart, még nem tudja azt mondani, hogy én a kelyhek lovagja vagyok, én a nemes lelkű, méltóságteljes botok királya vagyok, és jövök hozzád. Nem, még nem tart itt, ezért van szükség arra, hogy te türelmes legyél és várd, mert ő most olyan, minthogyha a kamasz fiúból éppen felnőtté alakulás folyamata van, már vannak felnőtt gondolatai, de még a viselkedésében nagyon sok minden a kamasz fiúra emlékeztet, és a vágyak tekintetében is még nem tudja eldönteni, hogy mit is akarok igazából, úgyhogy ezért van szükség arra, hogy te nagyon-nagyon türelmes légy. És akkor megnézzük itt most ezeket a szöveges kártyákat, hogy melyik mit mond. Az első kártyát nézzük, és akkor az első kártya arról beszél, hogy tulajdonképpen valószínűleg a környezete azt akarja, hogy ragaszkodjon a jelenlegi életéhez, ragaszkodjon ahhoz, ahogyan eddig élt, és ahhoz a kapcsolódáshoz, ahogyan eddig volt. A másik lap azt mondja, hogy úgy érzi, hogy csapdában van, és fogalma sincs, hogy tulajdonképpen mi az, amit ő most tegyen. Ugye, hogyha erről van szó, hogy ő neki a környezete azt próbálja vele elhitetni, hogy nagyon jó az, amit ő csinál, maradjon csak ott, hát ki tudja milyen hátsó szándékból, lehet, hogy valakit anyagi haszonszerzés vezérel, van, akit valamiféle érzelmek vezérelnek, van, aki csak uralkodni akar rajta, de azt mondják, hogy maradjál te csak itt, ne akarjál te menni. És itt a második lapon pedig úgy érzi ezt, hogy ő csapdában van, és nem tudja, hogy mit csináljon, nem tudja, hogy hová és mit csináljon, hogy hová menjen. És akkor a harmadikat nézzük meg. És a harmadik pedig arról szól, hogy még mindig ragaszkodik ahhoz, amiben van. Tehát itt, ugye az elsőben mások is azt tanácsolják neki, hogy maradjon, és itt a harmadiknál pedig, mivel nem tud dönteni, ezért ő azt dönti, hogy nem dönt, és akkor marad ott, ahol eddig volt, marad ott, és nem csinál semmit sem, mert olyan túl sok neki ez a lehetőség, amit felkínál az élet, hogy ő képtelen dönteni. És ugye a legnagyobb kihívása a mai kornak az az, hogy felnőjünk ezekhez a döntésekhez. Felnőjünk ahhoz, hogy döntsünk, de nem csak úgy, hogy döntünk, hanem tudjuk a következményeket, sőt, viseljük a következményeket. És a legnagyobb probléma az, hogy senki nem akar viselni a tetteiért semmilyen felelősséget, senki nem akarja viselni a következményt, mert ha valami
negatív következmény jön, akkor mi így elkezdünk másokra mutogatni. Ameddig másokra mutogatunk, az tiszta gyermeki viselkedés, addig nem vagyunk felnőttek. Amíg áldozati pozíciókban vagyunk, addig nem vagyunk felnőttek. A felnőttség ott kezdődik, hogy, mint ahogy mondtam, mérlegelem a lehetőségeket, még ha hét van akkor is, minden tudást, amit tudok, megszerzek, és amikor mérlegeltem a tudás birtokában, a minden ismeret birtokában, akkor döntök. De egy király dönt. És utána nem vigyorog, hogyha nem úgy sül el, vagy hát akkor majd lesz valahogy. Nem, hanem akkor azt mondja, hogy bocsánat, én döntöttem, akkor én cipelem a terhet is, és nem másra mutogatok, mert aki másra mutogat, bármilyen téren, az egy gyermek. Az anyukáját hibáztatja, az apukáját hibáztatja, az óvónénit, akárkit hibáztat. Egy felnőtt ember azt mondja, hogy én döntöttem, nem jól döntöttem, és akkor ennek a következményét én viselem. Még akkor is, hogyha ez számomra aránytalanul nagy teher, akkor is viselem. Ha te ebben a helyzetben vagy, és te vagy a várakozó fél, akkor te úgy döntesz, hogy vársz rá, akkor te úgy döntesz, hogy vársz, és akkor nem reklamálsz, hogy de miért nem jön már, te úgy döntöttél, hogy vársz. Ő meg lehet, hogy az egész életen keresztül nem fog megérkezni, mert nem tud kilépni ebből a gyermeki szerepből, és nem tudja felvállalni a döntéseit, és akkor te is dönthetsz minden egyes nap, hogy vársz-e még rá, vagy pedig azt mondod, hogy ha neki velem van dolga, akkor ezt majd összehozza a sors nekünk, én meg megyek tovább. Ha nem így döntesz, és vársz, akkor te is tulajdonképpen egy ilyen csodaváró energiában vagy, hogy hát majd csak történik valami, és itt megint akkor másra helyezi az ember a felelősséget, a döntés dolgát, és nem a saját életével foglalkozik, hanem valaki másra vár. Úgyhogy ez leginkább ez mit nem mond el ez a személy, ez erről árulkodik, hogy nem mondja el, hogy ő nem áll készen arra, hogy ő döntsön. Nincs ő most abban a helyzetben, nincs ő most abban a tudásnak a birtokában, hogy ő döntsön az életéről, nincs ő most olyan felnőtt státuszban, hogy ő eldöntse, hogy ő mit is akar valójában, és azért milyen áldozatot hajlandó meghozni, mert minden döntésünk áldozattal jár. Valamiről le kell mondani, csak az a kérdés, hogy ha ez, amiről lemondunk, az mennyire van összhangban azzal, ami az élettervünkbe bele van írva, mert ha összhangban van, akkor jutalmat kapunk érte cserébe, valamikor, valahol. Ha nincs összhangban azzal, ami nekünk meg van írva, akkor viszont hát egy sokkal nehezebb időszak következik az életünkben. Őnek is valószínűleg már volt lehetősége korábban is arra, hiszen ő már egy botok királya, de a botok királya minőségét még kamasz fiú szintjén éli meg, nem így, mint ahogy itt mondtam, hogy ez a kettő között nagyon nagy különbség van, de ez az ő döntése, és ő még benne ragad abban a kamasz energiában, aki nem tud határozott lenni, aki nem tud méltóságteljes lenni, aki nem tudja felvállalni a tetteinek a következményeit, és nem tudja itt lehetőséget úgy szortírozni, hogy abból egy vagy kettő maradjon, és akkor ő abból tudjon dönteni, és vállalja annak a kockázatát, és minden következményét. Ez az, amiről nem beszél, de remélem, hogy ti azért megértitek ezt, és megértitek azt is, hogy ez hogyan van a ti életetekben, esetleg ti is vagytok hasonlóban, vagy voltatok-e már hasonlóban, és akkor át tudjátok érezni azt, amin ő keresztül megy, és a tietek a döntés, hogy melyiket választjátok, a türelmet,
a várakozást, vagy azt mondjátok, hogy majd jön, amikor akar, én meg megyek tovább is, teszem az életem, csinálom tovább, és nem hagyom, hogy gúzsba kössön. Ez a ti döntésetek, én meg azt döntöm mindig, hogy csinálok ilyen videókat, és köszönöm, hogy itt vagytok, és nézitek ezeket a videókat. Az leírásban megtaláljátok az elérhetőséget, hogyha szeretnétek velem egyéni konzultációt, lehetőségetek van rá. Mindenkinek minden jót kívánok, addig, ameddig nem találkozunk, és szeretettel várlak benneteket. Sziasztok!